Szeretettel köszöntök mindenkit, ez itt az On Live főzőiskola, de ezúttal nem a live oldala, hanem a felvétel oldala. És az Életmód konyhában egy kinoás süteményt fogok készíteni. Lássunk is neki a munkának, nevezetesen azzal, hogy egy deci kinoát, ami így a köleshez hasonlító kis növényke, beáztatunk langyos vízbe egy olyan 15 percre. Erre azért van szükség, mert ezeket az apró szemeket a madaraktól, meg a rovaroktól egy úgynevezett szaponin réteg védi, ezt kell leáztatni róla. Ha ezt nem tesszük meg, akkor az étel keserű lesz. És még egy apró megjegyzés, hogy bár borzasztó népszerű ma a kinoa, de például 2 éves kor alatt azért nem adható, mert pontosan ez a szaponin, ami esetlegesen benne marad, ez nem tesz jót a gyereknek. Tehát ezt azért ne felejtjék, hogy 2 éves kor alatt nem adjuk gyereknek. Jó? Tehát 15 percre beáztatjuk. 15 percet ázott a kinoa, én most lesz le fogom szűrni, és utána 2 deci forrásban lévő vízben meg fogom főzni. Ez azt jelenti, hogy a vizet már most tegyük föl forni, mondjuk 12 vagy 10-esen nyugodtan, tegyünk bele egy pici sót, ez a pici, ez jelentsen egy ilyen mokkás kanálnyit, ugye az egy fél kis kanálnyinak felel meg, és mire fölforr a víz, addigra leszűröm a kinoát. Amíg fölforr a víz, addig hagyd mondjam el önöknek, hogy tulajdonképpen a kinoa az majdhogy nem a rizshez hasonlóan használható, álgabona. Álgabonának azokat a növényeket nevezzük, ami ugye nem a gabonák csoportjába tartozik, de hasonlóan használjuk föl a főzéshez őket. Lehet látni, fölforrt a víz, már csak kerítek gyorsan egy fakanalat. Megy bele. Tehát dupla mennyiségű vízbe tettem föl főni. Enyhén sóztam. Lefedem, és amint forr, visszaveszem a lángot, és mondjuk egy ötösön hagyom, hogy puhára följön, ez egy olyan 15 perces művelet. Ez alatt a 15 perc alatt előkészítem a tészta többi hozzávalóját. Kimértem egy tálba tönköly-lisztet, egy-egy mokká, illetve egy-egy kis kanál szódabikarbonát és sütőport. Ugye ezek a száraz anyagok, ezeket szépen összekeverem. Illetve egy másik tálba kimértem 2 tojást és 12 és fél deka mézet. Ezt én most jól fölhabosítom. Azt javaslom, hogy aki velem tart, az most ennek lásson is neki. Nagyjából fölhabosodott a tojás és a méz. Most tegyünk meg annyit, hogy a sütőt bekapcsoljuk 165 fokra, légkeverős fokozatra. Akinek nincs légkeverős fokozata, az inkább olyan 175 fokra kapcsolja a sütőjét. Na nézzük, 165, tökéletes. És akkor ehhez a masszához tegyünk 1 deci olajat, és tegyünk hozzá, eredetileg 1,25 deci joghurt volt, natur joghurt a receptemben, de miután ilyen 140 g-os joghurtokat lehet kapni, hát tegyük hozzá az egészet. Gondolom, hogy egy kanálnyit senki nem fog félretenni. Jó. És akkor így habosítsuk föl, ugye tovább az olajjal és a joghurttal. Ehhez a masszához tegyünk egy kis kanálnyi vanília aromát, meg egy kis kanálnyi mandula aromát. Egyébként ezek el is maradhatnak, de mondjuk ízben jót tesznek. Így. Még egyet keverek rajta. És jöhetnek a száraz anyagok. Ez ugyebár 23 deka teljes értékű tönkölyliszt volt összekeverve, egy kis kanál sütőporral és egy kis kanál szódabikarbónával. Ehhez tegyünk 10 deka megőrölt mandulát vagy mogyorót. Én nekem most a merülő mixer volt kéznél, én most azzal törtem össze ezt a mogyorót. Nem biztos, hogy ez így a legszerencsésebb, úgyhogy aki teheti, az inkább őrölje.
egyszer. És ehhez a masszához összesen még majd a kihűlt kinoát fogjuk hozzáadni. Ugye azt még megjegyezném, hogy manapság azért olyan divatos ez a kinoa, mert ugye lisztérzékenyek is fogyaszthatják, nincsen benne glutén. Úgyhogy következő lépés, ezt összekeverjük, kinoa hozzámegy, kivajazott morzsázott tepsibe öntöm, nagyjából egy ilyen közepes méretűbe, és 165 fokon fogom sütni olyan 35 percig.